MSZP képviselője interpellációt nyújtott be a földművelési miniszterhez. Működik Szennyvíz Mafia Budapesten címmel. Kunfalmi Ágnes képviselőasszonyt illeti. Köszönöm szépen, tisztelt miniszter úr! A Cséri telep szennyezése évek óta ismert tény, mégsem történik semmilyen érdemi a kialakult helyzetet véglegesen megoldó lépés az ügyben. Ma teljesen világosan tudjuk, 2011 óta 9000 tonna vegyi anyagot öntöttek a 18. kerületi Cséri telep 40 hektáros talajába. Három éven keresztül teherautók sokasága fordult meg naponta a telepen, és vélhetően teljesen ellenőrizetlen körülmények között az egészségre rendkívül ártalmas vegyi anyagokat öntöttek közvetlenül a talajba vágott árkokba. Innen a mérgek szabadon olvadhattak bele a talajvízbe, ezzel lényegében veszélyeztetve a helyben élő kutyait, kutyait. A 18. kerületiek talajvizét és környezetét nagyüzemi módszerekkel szennyező bűncselekmény felderítése több éve tart, de valójában nem derült ki semmi. A mai napig nem tudjuk, kik voltak a mérgező ISZAF maffia haszonélvezői. Nem tudjuk, kik állnak a háttérben, kik voltak a megrendelők, akik jóvá hagyták Délpest vizének és természetének ilyen mértékű rombolását. Eddig csak egy valami biztos. A telepet kezelő fővárosi település tisztasági és környezetvédelmi Kft. Vezetőjét előbb leváltották, majd biztos, ami biztos, a főváros egy újabb pozícióra újra kinevezte. Az ügy kirobbanása óta úgy tűnik, tovább zajlik a kerület környezeti terhelése. Soroksári és 18. kerületiek sokasága jelezte felém, hogy ismét szinte napi rendszerességgel járnak a kerületben a fővárosi tulajdonban lévő településtisztasági és környezetvédelmi szippantós autói, és valamit beengednek a két kerület határán lévő telepen a talajba. Szemtanúk elmondása szerint a tehergépkocsik nagy valószínűséggel a két terület határán lévő telepen semmilyen engedéllyel nem rendelkező régi aknákba engedik tartalmukat, bármi is az. Úgy tűnik, újabb ipari mértékű környezetterhelés folyik, mindez a lakóházaktól, polgárok házaitól néhány száz méterre. Ott, ahol már most is évek óta vannak gyerekek, idős emberek és felnőttek, családok kitéve a lassú, szivárgó, gyilkos mérgezésnek. Ezért kérdezem hát tisztelettel miniszter urat, foglalkozik-e bárki az ön által vezetett tárcánál, vagy a kormányban a folyamatos szennyezéssel? Mi a tárca álláspontja arról, hogy immáron negyedik éve zajlik üzemszerűen a 18. kerületi emberek a Liszt-Ferenc repülőtér környékiek Vecsés, Gyál, Pesterzsébet, Csepel, Halásztelek és a környező települések lakóinak folyamatos mérgezése? Foglalkozik-e bárki azzal a kormányban, hogy erre a rendkívüli katasztrófa helyzetre azonnali megoldást adjon rendkívüli kormányzati források felhasználásával? Várom, miniszter úr, tiszteletteljes válaszát. Köszönöm, képviselőasszony, tisztelt országgyűlés. Az interpellációra Fazekas Sándor miniszter úr válaszol. Önné a szó, miniszter úr. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselőasszony. Nagyon fontos kérdésről van szó, hiszen felelősek vagyunk az emberek biztonságáért, az egészséges környezetért, azért, hogy a budapestiek is olyan környezetben élessenek, ahol nem kell számolniuk azzal, hogy akár a ivóvízük, akár a talaj, akár a levegő szennyezett. És ebben a kormány és az állami hivatalok is elkötelezettek. És szerintem az is fontos, hogy kellő komolysággal és megfontoltsággal beszéljünk ezekről a kérdésekről, ne dobálózzunk a szavakkal, tisztelt országgyűlés, mérgezés, stb. Mindenféle kifejezés hallhatunk itt képviselő asszonytól. Például a méreg az nem olvad. Tehát szeretném megnyugtatni képviselő asszonyt, hogy a méreg nem olvad be a talajba. Ön ezt mondta, mert nem hordanak oda forró dolgokat. És hogyha máskor egy ilyen interpellációra adja a fejét, akkor javaslom, hogy más szövegírót válaszol, aki legalább távolról ismeri a környezetvédelmet és a hulladékgazdálkodást, legalább a szavak szintjén ismeri. De ez a dolog sokkal pontosabb annál, hogy aktuál politikai célokra használjuk fel, ezért el szeretném azt mondani, hogy a Cséri telepel összefüggésben igen, van felelős, a Földművelésügyi Minisztérium, illetve a kormányhivatal is ezt a fontos problémát ismeri, dolgozunk azért, hogy a mentesítés megtörténjen. Hordanak-e oda szennyvizet? Ez az egyik kérdés. Szeretném ön tájékoztatni és megnyugtatni, hogy az érintett ingatlanon a Pest megyei kormányhivatal környezetvédelmi és természetvédelmi főosztálya 2015. szeptember 30-án előre be nem jelentett helyszíni ellenőrzést tartott.
kideríteni, hogy tényleg hordanak-e oda még valami szennyező anyagot. Ennek során megállapították, hogy a területen engedély nélküli hulladékgazdálkodási tevékenységet nem folytatnak, erre utaló nyomok sincsenek. A fővárosi település tisztaság és környezetvédelmi KP szennyvízszivattyúzást és elszállítást végez, és nem szennyezett víz leeresztés. Tehát pontosan fordítva van, megtettük a lépéseket az, hogy mentesítsük ezt a területet, de mivel súlyos környezetkárosításról van szó, ezzel még sok munka lesz, sok gond. Hozzátéve az, hogy az EPEM 2014. évi költségvetési fejezetéből 100 millió forintot biztosítottunk a fővárosi önkormányzat számára a Cséri telepre vonatkozó kárelhárítási és rekultivációs terv elkészítésére és kivitelezésére, hiszen nem egyszerű azért egy ilyen talajcsere, egy ilyen mentesítés, nyilván ezzel ön is egyetért. Egyúttal megvizsgáljuk a hulladéktes határvonalán kívül eső szennyezett terület földtani, közeg és felszín alatti vízszennyezettségét is, mert egy beavatkozásnak csak akkor van értelme, hogyha nem okozunk nagyobb kárt, mint hasznot. Egyébként azt el szeretném mondani, hogy nyilván ez a talajadottságnak is köszönhető, hogy a korábban a Cséri telepen föltárt szennyezettség az nincs hatással a környezetében lévő ivóvízbázisokra. Ezeket folyamatosan ellenőrzi a hatóság, és én szeretnék mindenkit megnyugtatni, a fővárosi lakosokat, különösen, hogy a parti szűrésű ivóvíztermelő kutak jelentős távolságra vannak a teleptől, illetve a talajvízkészletnél mélyebben lévő rétegvízkészletet hasznosítják. Ahogy egyébként az ön által érintett területen felsorolt gazdasági vagy egyéb célú víztermelő kutak is, tehát egy mélyebb rétegből veszik a vizet. Ez természetesen számunkra egy dolog, egy könnyebbség, de a feladat nem kisebb, hiszen azokban a felső rétegekben, ahol ez a szennyezés történt, ott szükséges a beavatkozás. A felelősség tisztázása kapcsán el szeretném azt mondani, hogy nyomozás van folyamatban, ennek a fejleményeiről én tájékoztatást nem tudok önnek adni. Szeretném tehát megnyugtatni képviselőasszonyt, hogy a hivatalok teszik a dolgokat, mi is mindent megteszünk azért, hogy itt ezen a területen rend legyen, tiszta környezet legyen, mentesítsük a Cséri telepet a szennyezettségtől, de nagyon fontos az, hogy reálisan, megalapozott szóhasználattal és pánikkeltés nélkül tegyük mindezt. Köszönöm szépen! Megköszönöm miniszter úr válaszát. Tisztelt országgyűlés, és kérdezem képviselő asszonyt, elfogadja a miniszteri választ. Mindjárt. Miniszter úr, tisztelt miniszter úr, méreg nem méreg, azért ennél méltóságteljesebb választ vártam öntől, hiszen ön akkor ezek szerint nem nagyon értette meg, vagy látom, pólságosan is megértette ennek a problémának a lényegét. De ami a legfontosabb, a lakókat idegesíti az, ami ott történik. A 18. kerületbe több 100 millió forint értékű veszélyes hulladékot pumpáltak bele. Kérdezem miniszter urat, sajnos, hogy hol a pénz. Ma nem tudjuk azt megmondani, és senki nem tudja megmondani azt, hogy hol van az a több 100 millió forint, amit a fővárosi település tisztasági KFT felvett, és bizony nem arra fordította, hogy a veszélyes vegyi hulladékot ártalmatlanítsa. Miniszter úr, több pénzre lenne szükség ahhoz, hogy rendesen rendbe tegyék a talajt. Az illatos útóta tudjuk, hogy ez nagyon veszélyes, úgyhogy ne a szómágiába burkolja be magát, hanem sürgesse meg a rekultivációt. Köszönöm. Köszönöm, képviselőasszony. Tisztelt országgyűlés, képviselő asszony nem fogadta el a miniszteri választ. Kérdezem a tisztelt országgyűlést, elfogadja azt. Kérem, szavazzanak. Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a miniszteri választ 108 igen, 30 nem szavazattal elfogadta. Tisztelt országgyűlés, az interpellációk végére értünk. Most azonnali kérdés.